Kedves Csaba, nagyon szépen köszönöm ezt kimerítő bevezetését. Én igazából azt hittem, hogy nekem kell majd előadást tartanom. Úgy tűnik, hogy szinte minden lényeges dolgot elmondtál rólam. Sorry. Igazából én megpróbálok majd talán kiindulni abból, amit közbevetőleg mondtál, hogy én plakátokat csinálok. Igazából ez az első szakmám. Tehát ha valamikor régebben megkérdeztek volna, akkor azt mondtam volna, hogy én plakáttervező vagyok, mert azon az iparművészeti főiskolán, amit te is emlegettél, én a plakáttervező szakon tanultam, sőt abban az időben még az elmúlt évezredben azt hallottuk mindenfelől, hogy a plakát az a 20. század művészete, amiben persze benne van rejtetten az, hogy a 21-é már nem, mert a 21. században, korunkban azért már kitaláltak a reklámozásnak olyan eszközeit, amelyek bizony sokkal frissebbek, gyorsabbak és hatékonyabbak, mint a plakát volt annak idején. Annak ellenére én valahogy még próbálok őrizni plakátos effektusokat, használok a képeimben plakátos megoldásokat, és bevezetőként vagy kis bemutatkozásként ezekről szeretnék néhány dolgot mondani. A plakátról én úgy gondolom, hogy az az itt és most, a hic et nunc művészete. Valamikor csináltam is egy plakátsorozatot a Varsói Plakát Biennálé megbízására, amelyik az idő és a tér meccéspontjában jelenítette meg a plakátot. A plakát valami, ami az itt és a most pillanatában történik meg. A plakát az tulajdonképpen értelmetlen lenne egy bizonyos esemény bekövetkezte előtt és más térben, és értelmetlen annak az eseménynek a megtörténte után is, vagy pedig a világ más pontján. Ez volt az a bizonyos plakát, azon a plakát biennálén. Aztán próbáltam összegyűjteni néhány olyan plakátomat, ami valahogy ezt a meccéspontot, az idő és a tér kiválasztott pillanatát próbálja megjeleníteni. Mindegyik plakát volt, és mindegyik valahogy ezt a meccéspont szituációt próbálja megjeleníteni. Ez például egy viszonylag friss kiállításomnak a plakátja. Ezek a meccéspont szituációk többnyire kulturális plakátok. Én általában kulturális plakátokat csináltam, voltak közte kiállításplakátok, színházplakátok, ez egy színházplakáti, vagy pedig olyan grafikák, amelyekre én a plakátos múltamból kiindulva úgy gondolok azért, mint valamiféle plakátos megjelenésre, ha másképpen nem is a plakátoktól megszokott nagy foltok vagy tipográfia alapján, de valahogy ennek a meccéspont megjelenítésnek az alapján, amire én úgy gondolok, hogy az idő és a tér meccéspontjában jelennek meg ezek a szituációk. Aztán persze, amikor az ember plakátosként dolgozik és kipróbálja a plakát eszközeit, megszereti és él vele más szituációkba, akkor már elkezdi keresni azokat a plakátos jelképeket, plakátos formációkat, amelyeket át tud menteni más képzőművészeti területekre is, vagy azokba a világokba, amelyekkel foglalkozik, legyenek ezek formai vagy tematikai világok. És hát persze egyszer csak azt veszi észre, ha egy kicsit tovább megyünk, hogy bekerül olyan helyzetekbe, amikor úgy érzi, hogy az a bizonyos kiválasztott itt és most, az tényleg ott van valahol körülötte. Nekem bevallom, ez a bizonyos itt és most, ez valamikor 1989 táján érkezett el, amire Csaba is utalt, illetve Csaba beszédében is elhangzottak körüli dátumok, és hát óhatatlanul valahogy a politika is bekapcsolódik a sok kulturális plakát után. Ez például az a pillanat volt a berlini fal elszállásának, elrepülésének a perce.
És minthogy a plakátra ugye nem csak azt mondták hosszú ideig, hogy a 20. század műfaj, hanem azt is mondták, hogy a legpolitikusabb műfaj. Abban az évben néhányszor kipróbáltam, hogy tényleg a plakát műfaja elég erőse, vagy én legalábbis eléggé jól tudok-e vele bánni, hogy politikai tartalmakat is rámerjek bízni a plakátra. Akkor született ez, ugye emlékeznek rá, illetve hát szerencsésebb országokban talán nem emlékeznek olyan intenzíven, mint odaállt a határ túloldalán nálunk, hogy voltak olyan jelképek, amelyeket mi ezerszer láttuk. Ez volt ugye például a Sarló és Kalapács, a szovjet címe, aminek én kipróbáltam az ellenkezőjét, ugye, amit a kalapács üt és a sarló kaszál, lerajzoltam a szöget és a kalászt, a szögből és a kalászból csináltam, még 89-ben egy plakátot, és most néhány hónappal ezelőtt kértek meg a 20. évfordulója kapcsán éppen Németországból, hogy idézzem föl azt a plakátot valahogyan, úgyhogy ez a plakát meg most éppen a napokban kerül Németországon egy kiállításra ki. De hát ugyanabban az évben készül ez az érdekes politikai plakát, aminek az volt a pikantériája, hogy a kommunizmus áldozataiért rendeztek Budapesten egy koncertet, de akkor még olyan labilisak voltak az idők, úgyhogy miután a plakátot meglátták a koncerten szereplő zenekarok, nem merték megtartani az estét, úgyhogy a plakát ugyan megjelent a városban, de a sportcsarnokban nem volt megrendezve végül is ez az esemény, aminek ez volt a plakátja. Ez 90-ben volt már az előző, ez meg 89 végén jelent meg. Pontosabban ez a plakát aztán az utcákon egy barátom tanácsára nem is ezzel a felirattal jelent meg, eredetileg így készült, hogy Tavárisi Adieu, hanem Tavárisi Konyec felirattal jelent meg. Valószínűleg praktikusabb volt, hogy Cirill betűket használtunk a feliraton, mert jobban megértette a Vörös Hadsereg, hogy mi a terve, és azonnal a plakát intencióinak megfelelően elhagyták Magyarországon. Persze beszélhetnénk egy picit korábbi időpontról is, ha már szóba kerül az említett hadsereg. Ez a fénykép felvétel 1956 nyár végén készül, a kisfiú középen én vagyok, és néhány éve találtam meg a fényképeket. Bevallom, hogy nem tudom, hogy ki készítette a fényképeket, de úgy kapóra jött nekem ez a félszegen álló kisfiú, és eszembe jutott Igyés Gyulának az Egy mondat a zsarnokságról című költeménye, amelyben valami olyasmi van benne, hogy hol zsarnokság van, ott zsarnokság van abban, ahogy a gyermek dadog az idegennek, és ezt a szöveget az Igyés Gyula vers többféle fordítása alapján, illetve annak a fényképsorozatnak alapján, ami rólam készült 1956-ban, földolgoztam egy ilyen tipográfiai jellegű plakátsorozaton, és úgy éreztem valahogy, hogy itt is az időnek és a térnek az az érdekes meccéspontja jelenik meg, amivel most az előtt kezdtem ezt a beszélgetést. Itt van ugyanez németül is ez a versidézet, illetve hát egy plakátsor, illetve hát 56-ra emlékezve az 56-os forradalmi évfordulóján csináltam egy plakátsorozatot, amelyen már azokat a furcsa téri paradoxon játékokat próbáltam eljátszani, amelyek aztán bizonyos grafikáimon, többek között itt a teremben kiállítva is megjelennek. Aztán van a plakátnak egy másik tulajdonsága, amit elég ritkán szokták kihasználni, pedig azt gondolom, hogy nagyon plakátszerű dolog, hogy plakáttal általában az utcán találkozunk, és messziről látjuk meg a plakátokat, de aztán eszünkbe juthat az, hogy közel menjünk, ha esetleg megtetszik a plakát, és érdemes ezt a távolságbeli játékot kihasználni, hogy jelenthet-e vajon egy plakát mást, hogyha távolról látjuk meg, mondjuk 3 utcasaroknyi távolságból, vagy közelről, hogyha odaállunk elé, és néhány grafikámon próbáltam, meg persze korábban plakátokon is ezt a hatást eljátszani.